Sziasztok! Keszeg vagyok, és ebben a videóban elmondom nektek, hogy az okosok mit találtak ki, azaz Szabe, Tomiwind és Droff 1. Menjünk. Amúgy itt ez a skinem a játékban. Menjünk. Ja, ők nagy laggon volt, és elmentek a kocsi. Szóval... Na mindegy, az a lényeg, hogy itt mész. Nagyon okosan megcsinálták itt, és pont oda leesel. Szóval mindjárt előkapok egy kreatívot, és akkor... megnézzük a ugró cuccunkat. És lejössz itt, és nagyon profil lejumpolsz, és pont oda esel le. Szóval, ezt nagyon ötletesen kitalálták a fiúk, csak gratulálni tudok nekik, és Szabe, hát az egész csapat, Szabe, Droff 1 és én üdvözlünk titeket, sziasztok!